sheep. Motto. Mondd, miért félsz a csöndtől? Bántott már valahogy tán. Véges a mondandód, de ezen még eddig nem tanakodtál. Tegye fel a kezét, aki szereti a csöndet. És most az, aki fél tőle. Ez egyszerre fegyver és menedék a használói hozzáértőek. De tedd már le a kezed. A csönd nem szegez rád pisztolyt, mert nem fér ki golyó a szócsövön. De megtanít, mikor kell hallgatni, és ez az igazi social work. A csönd nem ígér semmit, ennél fogva átsever, de többet ér néha, mint egy néhány perces bájcsövej. A csönd a mondandóban a legmarkánsabb szópótló, a kitörési pont egy liftezés a small talkból, hol csak feszengő üres szavak, pseudo-udvarias gesztusok, érdektelen kérdések, mitől nem lesz semmi nexusod, de a jó neveltség fokmérője a verbális tiszteletkörök, hogy pusztán kötelességtudatból egy poéntalan viccen is röhögsz. Csak mert az illemkocka el van vetve. Hát tessék, kérem, társalogni, utunk csupán pár saroknyi, de ez mégis társadalmi elvárás, hogy cseverészek, fecsegve részek, szavakat pikolj csenevészek. Hisz a morfémák, itt a morfsémák, nincs legit információ, pedig egy néma tüntetés is lehet legit információ. Ha eszterem, neszterem békét, mivel rátalálsz az útra, hogyha hallgatni arany, akkor hány karát a súlya? Ma rég nem velem beszélsz, legfeljebb hozzám. Nem érzékeled a mondatok végét, hosszát, pedig a végtelenített mondathalmaz az érus ponttal kollaborál, égtelenítés pont bántalmaz értelmével, mi korlaborál. Keveset mond, aki túl sokat trécsel, háttene értbekevéssel. Észre, mert észre, ezt észbe kell vésned, hidd el, ez nem csak egy trécsel. A hangsúly, a csend súlytalan. A hangszer, a csend szertelen. A hang ár, a csend őr. A hang fal, a csend fül. Mert a csönd nem a zaj ellentéte, csupán annak hiánya. A gondolatok fűszere egy kifogyhatatlan sószóró. Örök nyolcas hatásszünet, mi türelmesen kivárja, míg torkon akad végül a hang, és elnémul az összes szószóló. Számomra a csönd értékes és sokat mondó. Az agyam néha csak erre asszociál éppenséggel. Szelektív a hallásom, bár nem vagyok siket mondjuk, csak sokak szerint szegényes a szociális képességem. Hát nekem még a testbeszédem is csak egy gyenge, békettes tér. De hogy ne szeretném a szavakat, hát szókincs róla. Csak néha csendben nyelem meg a nyugalmat. Úgyhogy legyen veled is béke, testvér, és a közös némaságra válnál, engem nyugodtan szólíts nyomban. Ott majd együtt mantrázhatjuk, hogy mondd, miért félsz te a csöndtől, bántott már valahogy tán, véges a mondandód, de ezen még eddig nem tanakodtál. Játszunk csönd királyt!